cél az volt, hogy a Magyarországon bejegyzett és működő közösségi alapítványok találkozzanak. Ez a harmadik alkalom, a harmadik év, hogy ők összejönnek egy ilyen országos találkozóra, és igazából az egyik része az, hogy jól érezzék magukat, találkozzanak, beszélgessenek, megosszák a tudást, a másik pedig, hogy tanuljunk, tehát hogy közösen gondolkodjunk azzal, hogy mi lehet a közösségi alapítványoknak a jövője Magyarországon. A legnagyobb sikertörténet az szerintem nem egy, hanem az a nagyon sok pályázat, amit már az elmúlt években támogatni tudtunk, és amire idén is várjuk a jelentkezőket, az, hogy a forrásokat, a támogatásokat össze tudtuk hozni azokkal az emberekkel, akik igazán értéket tudtak teremteni. Minden eredmény tovább tuningol minket, hogy igen, ezt érdemes csinálni, a pozitív visszajelzések nagyon fontosak. Olyan sok embertől kapunk olyan ilyen csodálattal határos reakciókat, hogy na hát, hogy ti ezt csináljátok, és ez tök jó, hogy a városért tesztek. Nem élünk jó időket semmilyen szempontból, de mozgástér az van, csak meg kell találni. Az nem kis fejtörés, de én csak abban hiszek, hogyha jót csinálunk, tehát ugye van ez a klasszikus mondás, hogy csinálj jót és beszélj róla. Ha ezt jól csináljuk, kellő szürke állományt össze tudunk szedni, akkor ez működni tud. Ha sokat dolgozol sok emberrel, akkor az menni fog. Tehát nekünk állandóan célunk, hogy új embereket elérni, új kapcsolatokat kiépíteni, mert soha nem tudod, hogy miből mi fog kijönni. Egy erős társadalmi bázis az, ami segít, illetve a hitelességünk, hogy az alapítvány arcai hitelesek legyenek, és a való életben is ugyanúgy működjenek, mint ahogy az alapítványban jelen vannak, ugyanazok az értékek fontosak számunkra. A kulcs az, hogy elengedjük a mindennapi rutinnak a sémáit, és megpróbáljunk kicsit gondolkodni egymásnak a fejével, azoknak az embereknek a fejével, akik a napi pörgésen túl valamilyen együttműködés, valamilyen téma mellett elköteleződtek, és ezért tenni akarnak az energiáikon felül. Én azt gondolom, hogy mindenféleképpen szükséges a kurátorok mellé egy olyan szűk kör, aki mindenben támogatja. Tehát aki egy-egy akcióban, nem biztos, hogy mindig mindenki, de hogy tudja segíteni az alapítvány munkáját, mert a kuratórium az 5-6-7, hol mennyi fő, az mindenféleképpen kevés ahhoz, hogy a munkát hatékonyan fel tudjuk osztani és el tudjuk végezni. Az igazi stabil és hosszú távú működést azt szavatolná, hogyha professzionálissá tudna válni egy alapítvány, azaz minél több fizetett munkatárs tudná napi 8 órában végezni azt, ami ahhoz kell, hogy egy alapítvány sikeres legyen. Hogyha ezt kurátorok önkéntes munkába végzik, mint ahogy nálunk is, meg a magyar alapítványok többségénél, akkor ez a munka sokkal lassabb és sokkal nehezebb. Időről időre frissíteni kell az alapítványnak a tagjait, a kurátorium tagjait, és fiatalokat bevonni. Mert ugye mi nagyon jó, hogy elindultunk így az idősebb korosztállyal, hát nem csak középkorúak is vannak, ugye a fele, de mi a tapasztalatunkat bele tudtuk tenni abba, hogy hogyan kell ezt így elindítani, vagy hogyan kell bármit is szervezni. Viszont a fiatalok meg a fiatalos lendületüket tudják hozni. Valami egyensúly lehet itt a kérdés, ami a stratégiai gondolkodás, tehát a tervezés és a rugalmas szükségletekre reagáló működés között van.